Apukám! Magány. Szeretnék egyszer megfogni a kezem. De nem! De nem! Touch my body! Yeah! De nem, what do you mean? Azt mondod, touch my body! De nem! De nem! De nem! De nem! Jött a rendőrök. Polizei? 1, 2, Polizei! Viel, Offizier! Itt csak a zsivány rendőrök. Lössösök. Ez fasztaltlas. Imrével elharadtunk a Polizei mellett. De nem! Az Isten! A told arrébb a biciklit. Ó, majd rám hívják itt a Polizeit. De nem! Ördög, mi a véleménye? Hogy milyen jány. Egy kelemen kapát, ha rám akarod és nem. Gábor, mondjuk, hogy gáz! Visszafele, ott vannak a rájam, majd leúzom az angol. De nem! Na, nem mered. De nem! Ki volt az a csaj? Ez micsoda vagányok, némek kinyitja az ajtót. Némelyik, csílog a szájából, kenyér a kezébe, ott szalad soha! Jó, soha szalad! De nem! Vicsi. Na, akkor tankoljuk? Aha. Akkor kiraksz össze, és akkor... De nem! De nem! Gábor, te is elég? De nem! Igen, vagy nem? Nem, kibontom a söröm mindjárt. Mit csinál? De nem! Touch my body! De nem what do you mean? What touch my body? Come on! Come on! Hol az ő Trabant, ami kék? Mennyi magány! Sukál csávó! Jegénye bóztam! De a Jegényefa tetején. Jegényefa tetején, vagy Jegényefa utca, az milyen? Jegényefa tetején. Felolgat a kecske! De nem! Jó ember! De nem! Jó ember! Te nem vagy magyar! Én magyar vagyok! De nem! Ez is az! A mi magyar, de nem! A világbajnokunk! De nem! Papraci 2! Hatalmas Erdély! Hatalmas Erdély! Bacskát! Főte bassza! De nem! Olyan rehabilitáció!